Üdvözlök mindenkit ezen a ragyogó reggelen itt lenne a Tisza-tó partjáról. A mai napi horgászatom lényege az volna, hogy keszegeket szeretnék fogni, úszós horgászbottal, meccsbottal. Kétféle technikát hoztam, egy fix úszót, a waglert, illetőleg egy slidert. A kettő közötti különbség az, hogy az egyiket nagyon-nagyon stabilan megtartva fenék közelben lehet fixen tartani, ez lesz a slider, illetőleg hogyha a időjárás megengedi, akkor a fix úszóval is horgásznék egy keveset, amikor a vízközbe hulló csalit fogja megenni talán a hal. Az etetőanyagom egy nagyon egyszerű hétköznapi etetőanyag lesz, semmi extrával. Az lenne a lényege, hogy hétköznapi etetőanyaggal is lehet halat fogni. A tó a közelmúltban olvadt ki, itt az előttem lévő részen gyülekeztek össze, szeretnek ilyenkor bandában állni. Remélhetőleg össze is fogom tudni őket gyűjtögetni az etetésre. Az nagyon-nagyon fontos volna, hogy vízközt is, fenéken is tudjak halat fogni. A horgon csontit, pinkit, girisztát fogok fölkínálni, és hogyha úgy alakul, hogy esetleg találok egy-két nagyobb keszeget, akkor a kukoricával próbálnám szelektálni őket. Valószínűsíthetően dévérkeszeget, karikakeszeget, illetve bodorkát fogunk fogni. Lássuk, sikerül-e eltalálni az ízlésüket, menjünk etetőanyagot keverni. Tehát egy hétköznapi etetőanyagot szeretnék keverni, minden extra flanc nélkül. A lényeg az, hogy egy bárki, aki az utcáról betéved a horgászbódba, mindent le tud venni a polcról. Első körben, nem megszokottan, nem hagyományosan, két aromát fogok összekeverni, mert az én tapasztalatom az, hogy az édeset nagyon-nagyon szeretik tavasszal a keszekfélék, ezért egy flakkon kukoricatejet, illetőleg egy flakkon mézes kalácsos aromát összekeverek, így összességében 7,5 decinél járunk. Ezek az etetőanyagok körülbelül 4 deci vizet vesznek föl első keverésre, ezért nyugodt szívvel hozzáteszek majdnem 1,5 liter folyadékot, azaz 1,2 decilitrenyit. Ezeket egy dézsába kiöntöttem, és elsőnek ezt keverem össze, hiszen a szirup, illetőleg a aromának össze kell keverednie. Összekevertem az elegyet, most már abszolút híg. Hozzárakhatnám az etetőanyagot, de nem ehhez, hanem egy száraz dézsába belerakom azt a 3 kg etetőanyagot, amit szeretnék használni. Ezek sima hétköznapi commerce etetőanyag keverékek, nőttek, nem is versenyszériák, semmi, a legalapabb etetőanyag. És ezt azért teszem, ilyenkor tavaszi viszonylatban mindig fekete etetőanyagot használunk, hogy az ott tartózkodó halat ne riasszuk el, illetőleg, hogyha érkezik hal, akkor se féljen a nagyon világos etetőanyagtól. Az etetőanyagokat mindig porfestékkel festem meg, száraz állapotban, ekkor szokott rendesen elkeveredni a szemek között. Egyébként ez egy sima, egyszerű, hétköznapi, sok magas etetőanyag. Amikor porfestékkel dolgozunk, nem kell megijedni, hogy a vödörben csak szürke színe van, hiszen amikor vizet kap, majd egészen besötétedik, nem kell addig színezni az etetőanyagot, ameddig feketévé nem válik. Most előveszem a felkevert aromát. Hozzáöntöm az etetőanyagot, és ezt is átkeverjük. Az első keverése, hogyha túl vagyunk, arra kell ügyelni mindig, hogy az edénynek a sarkaiból is a nedves részek azok felkerüljenek a többi közé, és így homogénre tudjuk keverni az etetőanyagot. Nincs az, hogy az egyik részen vastagon áll a nedves, másik részen pedig száraz. Kicsit félre rakom pihenni, addig foglalatoskodom mással. Míg a szemcsék áznak,
addig elmegyünk és szedünk egy kis vakontúrást, mert láttam itt a közelben nagyon-nagyon jó állapotú vakontúrásokat. Ugyan hoztam földet magammal, de a helyben szedett föld mindig sokkal jobb, mint a bármelyik másik. Ezen kívül nem utolsó sorban olcsóbb is. Amikor találunk egy olyat, amelyik alkalmas, akkor először a száraz lészeket lesöpröm róla, majd pedig a már nedveset, amit ezek után már nem kell külön vizezni, szedek. Mivel 3 kilónyi az etetőanyag, ezért kb. 3 kilónyi földet szoktam rátenni. Ez a feles. Nekem mindig megfelel. Na lássuk, mit csináltunk. Újra nedvesítem egy kicsit, de ilyenkor már természetesen csak nagyon óvatosan adok hozzá nedvességet, akár fél decinként is. A gép az nagyon-nagyon hasznos lehet, mégis a kezem az, amelyik meghatározza és megmutatja azt, hogy kellően nedves-e az etetőanyag, vagy nem. Sokan dolgoznak már csak géppel. Én nekem még mindig szükségem van arra, hogy a kezem érezze azt a nedvességet, ami az etetőanyagban van. Ezzel meg is vagyunk. Most már csak egyedén kell közlekedni. Szépen összeszedjük magunk után a szemetet. Illetve azt, ami később fog kelleni. Egy helyre. Így. És mehetünk is a horgász helyre. Elsősorban vízközt szeretnék horgászni, de azért nagyon szeretném, hogy az aljzaton is legyen egy kicsit ott maradó alapozás, ezért teszek hozzá kukoricát, mindig leöntöm a levét, nagyon-nagyon fontos, mert egyébként megváltoztatja a teljes etetőanyagnak az állagát, úgyhogy kicsit ki is csöpögtettem, teszek bele úgy, hogy legyen szemes, illetőleg egy nagyon jó trükk ilyenkor tavasszal, hogyha kicsit összevágjuk, összeaprítjuk a kukoricát, akkor félig meddig lebegő kukorica héjak, a magnak az alja is belekerül, de mégis stabilan le tud menni a fenékre. Néhány húzással elvágom, és akkor így az összetörte szemeket is ráteszem az etetőanyagra. A vágott kukoricán kívül még fognak kapni kedvenceim egy kis folytott csontit. Nem bonyolult egyébként, egyszerűen nem támasztottam fel őket még a vásárlás óta. A folytott csonti még nem támad föl, kómában vannak. Nem nyomják szét a gombócot, viszont ha a fenékre érlek, akkor olyan, mintha természetes táplálék volna. Alapozáshoz mindig legalább 15-20 gombócot csinálok, remélhetőleg egyforma méretet, hiszen hogyha egyforma a méret, akkor azonos csúszliki húzásnál viszonylag egy helyre esnek be. Nagyon fontos az, hogy a gombócok stabilan meg legyenek nyomva, így is úgy is lesznek róla lehulló szemek, de egy fix alapot szeretnék elhelyezni a fenéken, amire remélhetőleg érkeznek majd keszekfélék.
Ám alapozás előtt természetesen mindig kimérem a vízmélységet, illetőleg azt, hogy esetleg milyen előttem a meder. Nagyon-nagyon fontos, hogy olyan helyre rakjam az alapot, amit meg tudok horgászni akkor is, hogyha feltámad a szél, és nem gurul el, nem fog semmiképpen sem máshol lenni, mint ahol én szeretném, hogy tartózkodjon. Vízmélységmérés jelen pillanatban a slider úszóval fog történni, hiszen a nagy ólom az nagyon-nagyon sokat segíthet nekünk. Semmi más nem csinálok, mint addig húzva a zsinórütközőt, hogy a nagy ólom éppen lekoppanva már fölálljon az úszó, de még ne kezdjen beállni. Ami azt jelenti, hogy pontosan fogom tudni, hogy hol helyezkedik el a fenék. Néhány dobás alkalmával már az is látható, hogy a meder milyen irányban változik. Ha kijebb húzom és felfekszik az úszó, értelemszerűen bentebb, mélyebb a víz. Abban az esetben, hogyha már beáll normális kis ujjozásba, ott ugye egyértelműen látszik az, hogy ott a víz mélyebb. Néhány dobás szükséges ehhez. Mint említettem, két technikával fogok a mai nap horgászni. Az egyik a slider, a másik pedig a waggler. A slider csúszik, a waggler ugye fix úszóval való horgászat. A slider egy nagyon-nagyon egyszerű technika. Van egy fix nagy ólom, gyakorlatilag ebben különbözteti meg a másik szereléktől, mert a másik felszerelésnél az úszóban van beépítve az önsúly, itt pedig a zsinóron helyezkedik el. Mivel ez egy 10 g-os ólom, fixen megütköztető, ez nem csúszkál, nem mozog. Ez egy 10 g-os ólom, ez sokkal stabilabban áll abban az esetben is, hogyha a víz elkezd áramlani, illetőleg nehezebben is húzza el a felszíni áramlat. Például nagy szélben sokkal stabilabban áll. Az egyszerűség kedvéért egy darab nagy forgó és egy darab jelzőólom van, amelyet egyébként, hogyha finomra szeretném hangolni a szereléket, föl tudom húzni a főólom alá. Amennyiben lent fenéken horgászunk, akkor ez a jelzőólom lent van húzva a forgókapocshoz, és így a forgó súlya is belejátszik az emelés mutatásában. A horog egy 14-es forma, a csali giliszta, csonti, pinki, különböző fehérjetartalmú csalik lesznek a horgon. Amennyiben nagyon feltámad a szél, és lesznek nagyobb testű halak is, elképzelhető, hogy kukoricát is tűzök, de ez már csak a szelektálásnak az okán. Az ereszték úgy állítottam be, hogy a főólom lekoppan a fenékre. Abban az esetben, hogyha lekoppan a főólom a fenékre, és csak így billeg kint, az azt jelenti, hogy a főólom fekszik, talajt ért, de akkor az ereszték, hogy már nem dől ki az úszó. Mindig annyit húzok vissza 5-10 centinként, hogy látom, hogy miként áll be az úszó. Amikor megvan az ereszték, azaz amikor lekoppant a főólom és az úszó körülbelül így idáig áll ki, akkor fogom magam és visszamérem a horog és a főólom közti távolságot. Ekkor fogom tudni a horog érintő eresztéket. A fix úszó szereléke áll egy forgókapocsból, egy vagy kettő darab egészen picike jelzőólomból, és legalább 5-6 sörétólomból. Ennek azért van jelentősége, mert hogyha vízközt szeretnék horgászni, akkor egész egyszerűen lassan, bocsánat, ha vízközt szeretnék horgászni, és lassan beülő szereléket szeretnék, akkor egész egyszerűen ezeket a sörétolmokat meg tudom osztani, illetőleg egy részét akár föl is tudom húzni az úszó alá. Az úszó egy fix úszó rögzítővel van a zsinóra helyezve, ami nagyon-nagyon egyszerűvé teszi az ereszték változtatását.
Hát elcsípte közben, megint akartam rálőni, de már víz közt megcsípte, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy mi lesz ez. Védekezéséből ítélve bodorka. Méghozzá nem is rossz bodorka, hanem nagyon jó bodorka. Így de gyönyörű. Így de szép állat. Jó, visszadobok és újra lövök. Gyakorlatilag az a lényege, hogy a folyamatosan behulló szemcsék között keresgélő halakat célozzuk meg, és ilyenkor mindig elképzelhető az, hogy már a behullásban elveszi a hal, mint az előbb. Szépen eltaláltam. A széthúzó tolmozást, a lassan behullót, azt megszüntettem, mert föltámadt a szél, és gyakorlatilag már csak kóvályogott a víz közt, egyszerűen nem tudtam vele halat fogni. Összehúztam az összes olmozást egybe, csupán egy kis jelzőt hagytam, és rögtön egy igazán jó hal hálálta meg, az, hogy viszonylag fixen van, ám a föltámadt szél miatt. Áj, de jó hal! Gyönyörű bodorka! Szóval a föltámadt szél miatt muszáj leszek átváltani a sliderre. Számítottam erre, azért is hoztam mind a két technikát. Mint a nagyvizeinknél általában, itt is felmerült ez a probléma, amire számítottam, miszerint is, hogy a nagy felületet könnyedén megtolja a szél, és bármilyen erősségű szél is jön, egy idő után elkezd mozogni a víz. Most is ez történt, és az etetőanyagunkat egyrészről valamilyen szinten eltolta, másrészről pedig már egész egyszerűen a halak is csak fenékről hajlandóak jelen pillanatban táplálkozni. Elaprózódott a fixúszónál a vízközti horgászat, hiába lőttem folyamatosan egy felhőt képezve, egyszerűen nem tudtam már jó méretű halat fogni, ezért most megpróbálok szelektálni egy szem kukoricával, ami a súlyából kifolyólag a fenéken fog tartózkodni, és remélem, hogy ezt már csak jó méretű halak fogják megvenni. Ilyenkor van nagy jelentősége a zsinórjelölésnek, hogy pontosan tudom, hogy hol volt az etetés, és vissza tudom ráhelyezni a csalit. Nagy általánosságban sokkal jobban szeretek kinyomott kukoricával horgászni, de amikor így áramlik a víz, akkor valószínűsíthetően a csali súlyából kifolyólag sokkal stabilabban, pontosabban áll a csali, hogyha egész szem. Ez azt jelenti az egész szem, hogy nem vágott szemű dobozos kukoricáról beszélünk, hanem morzsolt, pácolt kukoricáról. A kukoricával való szelektálás úgy tűnik, hogy jól működik. Legalábbis most egy jobb hal van a horgomon. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi lesz, mert az előzőekben is bodorkát fogtam, elvétve egy-két dévér, de ez olyan nagyon-nagyon bólogat, nem tudom, hogy mi lehet. Ha bodorka, akkor igen jó hal. Már pedig bodorka. Ez nem is bodorka, hanem inkább bodor. Nem becézzük az ilyen gyönyörű állatokat.
gyakorlatilag már csak kukoricával horgászom, és stabilan adja a nagy bodorkát, ami egy hatalmas nagy élmény, nagyon ritkán találkozom. Így ennyi nagy bodorkával. Ahogy te gyönyörű. A mai napra szánt horgászidőm elfogyott, lassacskán vége van, kénytelen vagyok pakolászni, nagyon-nagyon-nagyon boldog vagyok, hiszen olyan halakkal találkoztam, amivel régen, vagy talán még sosem ilyen mennyiségben. Az itteni kisebb bodorkák is bárhol máshol majdhogy nem rekordméretűeknek számítanának, hatalmas bodorkák voltak. Érdekes volt, hogy a halfogásom 95%-a bodorka volt, még a vízközti horgászatnál volt egy-két apróbb karika keszeg, illetőleg dévér, de igazság szerint a bodorka az, ami itt számottevő volt. Nem tudom, hogy az etetőanyag tette, vagy pedig egyszerűen az a hal tartózkodott itt, ezt soha nem fogjuk megtudni, de az biztos, hogy hatalmas és nagyon-nagyon sok bodorka volt a mai nap folyamán az etetésen. A kukorica nagyon jól szelektálta, míg a többi csalinál hol emelés volt, hol pöszmötölés volt, addig a kukorica stabilan feküdt, stabilan állt meg a ajzaton, és egészen elképesztő volt az, ahogy ezzel a csalival tudtam ma halat fogni. Köszönöm a velem töltött időt, remélem legközelebb találkozunk egy másik vízparton, mások lehetőséggel, akár képernyő keresztül, akár pedig személyesen. Persze egy utolsó dobás még mindig van.